Néhány évvel ezelőtt elhunyt Harangozó Miklós ugocsai festőművész alkotásait bemutató emléktárlattal folytatódik Magyarország beregszászi konzulátusának kulturális programsorozata. A kiállítás szűk körű megnyitóján Szilágyi Mátyás főkonzul elmondta, Harangozó Miklós olyan kiemelkedő tájképfestő, akinek művei hűen tükrözik a paraszti élet szeretetét, a munka megbecsülését is. Hozzátette, a művész képei ma is aktuálisak, és szerves, elidegeníthetetlen részét képezik a kárpátaljai magyar képzőművészetnek. A szó legnemesebb értelmében egy népi művész. Ilyen nagyon kevés van már a civilizált nyugati világban, hiszen ezek a népi élethelyzetek, ezek eltűnnek. A népviselet, ezek a munkák, közös mezei munkák, amelyek láthatók a képeken. Ez a környezet, ez a falusi környezet, ez egyre inkább a múlté, közép, de főleg Nyugat-Európában. Itt Kárpátalján még megtekinthető. Egy nagyon jó művészeti, kulturális nagykövete. Ez a pályamű, Harangozó Miklós életműve Kárpátaljának, az itteni magyar közösségnek. Kedvet csinál ahhoz, hogy ide jöjjenek sokan, akár nyugati tájakon érdemes népszerűsíteni, hiszen ide vonzhatja a turistákat, azokat, akik szeretnék megnézni azt a világot, ami náluk már rég letűnt. A salánki származású festő munkássága sok rétegű. Képeinek témájául általában a kárpátaljai falvak szülőföldjének szép tájai szolgáltak. Festményei dinamikusak, színpompásak. Jelen tárlaton fia, ifjabb Harangozó Miklós beszélt édesapja munkásságáról, valamint a most kiállított képeiről. Elkezdtem azon, mert ugye jött ez az ötlet, aztán elkezdtem kutakodni azon vászok között, ami igazából... amit nem fejezett be, mert maga a palettáján, a festő palettáján is maradt egy ilyen kép. Innen jött az ötlet is, aztán úgy gondoltam, ami sok képet ugye megfestett már egyszer, és van olyan is, ami már készen van, és elkezdte újból festeni. Tehát valamit keresett, még mindig talán hiányzott, és még hozzá akar tenni. Vannak ezek képek között, és pólnak ezt szerettem volna, például a szőlőszedék, ami meg van festve, az mi atyánk ugye vérvén ennek az ebédnek azért meg van festve, és de ő elkezdte újból, megpróbált egy más nézetből, megpróbálta megfogalmazni, megfesteni. Ennek az alapját próbáltam követni, hogy nem készült el, de nincs olyan tökéletes mű. Tehát mindent újra lehet nézni, egy új szem, és újra lehet csinálni, és pont ennek a motivumába gondolkoztam én. Harangozó Miklós alkotásai megtalálhatóak ukrajnai és magyarországi galériákban, valamint számos magángyűjteményben is. Több alkalommal Magyarországon is bemutatkozott. 2008-ban tagja lett az Ukrajnai Képzőművészeti Szövetségnek, illetve megkapta a Kárpátaljai Magyar Nívódíj Hollósi Simon képzőművészeti díjat. Volt szerencsém 2007-ben és 2012-ben a 70. illetve 75. születésnapja alkalmából a kiállítását megnyitni Péterfalván és Beregszászban, illetve hát akkor adtuk át a Hollósi Simon képzőművészeti díjat is. Egészen érdekes és közvetlen hangulatú, habitusú ember volt, aki közel engedte magához az érdeklődőket. A képei azok inkább múltidőzők. Tehát ahogy ő fiatal korában vagy érett fejjel látta, és ezeket tovább akarta adni úgy, hogy ezeket a képekben megörökíti. Tehát nagyon színesek,
nagyon karakteresek a képei, és ritkán van a kárpátai magyar festők között, akik ilyenre idézőjelbe vetemednek, de éppen ez a lényege és az értéke az ő munkásságának az, hogy az embert próbálja megragadni. Az embert a környezetben, ahová teremtették, és ahol az életét leélte. Ez a képeinek a mondani valója gyakorlatilag. Az időszakos tárlat előzetes bejelentkezést követően munkanapokon 10 és 12 óra között tekinthető meg Magyarország Beregszászi konzulátusának Munkácsi Mihály galériájában.